termék megjelenítést hallhatnak. A 90.9 Jazzy bemutatja. Egy zűrös városban, ahol semmi sem biztos. Csak az adó? Mondom, semmi. Ahol a kisbefektetőket senki sem védi meg a tőzsdei kilengésektől, és a sikátorokban leselkedik a kíméletlen hozamgyilkos. Csak négy férfi múlik a közbiztonsága. Hadnagy urak, merre vannak? A mindenre elszánt és korrumpálhatatlan alakulat vigyáz a rendre minden reggel. Hé, kik ezek az állati nyomozók? Négy férfi, egy eset és egy nyalóka. Ács Gábor, Gede Balázs, Kántor Endre és Mihálovics András. Az íróasztal mögül pedig Profit kapitány diktálja a tempót. Humor, emberi sorsok, közönséges bűnözők és pénz, pénz, pénz. Egy különleges ügyosztály, a Gazdasági Muppet Show minden hétköznap reggel a 90.9 Jazzin. De is figyelj, ne csak a bárányok hallgassanak. De miért? Ha nincs pénzed, azért. Ha megvan, akkor pedig azért. Millás reggeli. Szólunk és védünk. Ez az! Nézd, itt vagyok! Air! Miért van, azt néztem, miért van kiírva ide a pultra, hogy Air? On Air! Mit Látod? Akar mondani a rendszer? Azt akarja mondani, hogy most vagyunk élőben. Elindult a Millás reggeli, nem könnyen, de azért mégis szerdán. Itt vagyunk. Ez egy szerda. Szerda, ez egy ilyen szerda. Lehet morogni, kérem szépen, mert hogy szeptember 2-a van, fél hét múlt 3 perccel, ahogy Kántor Endre, kollégám, barátom, harcostársam elmondta, szerda van, és ebből ki is derült, hogy ő itt a másik, vagy az egyik. Igen, úgy barátilag, mint emberileg tisztelem és szeretem azt a műsorvezető embert, aki itt van velem, a stúdióban Gede Balázsnak hívják. A hangulat az kiváló itt a stúdióban. Abszolút. Ennek annak ellenére, hogy szerda van, 0630 20 10 909, itt lehet nekünk üzenni, Facebook oldalunkon is lehet üzenni, ami... Ja. Biztos akartam. Már mindenkinek átállította a Facebook, ezzel hiába tiltakozom, nem működik. Egyszer már kikapcsoltam ezt a frissítést, hogy ne csinálja. Most azt mondta, hogy de letolom a torkodon, és kész. Úgyhogy most kénytelen vagyok megbarátkozni vele. Hát igen, egyre zavarosabb ott a helyzet. Én nekem már az egyel ezelőtti frissítés sem igazán jött be, vagy arculat. Még mindig voltak elemek, amiket úgy kellett keresgélnem. Most hát az elmondásod alapján még egyszerűbbnek tűnik a használata, de hát majd megszokjuk. Épp akartam kérdezni, hogy mit írnak a kedves hallgatók, amikor rájöttem, hogy itt van előttem. Ugye kicsit más felállásba is átrendezve a dolog, de látom, hogy már, jó, hát Fergáról igen megírta, hogy nem eszik olyan forró nakását. Nem szóltunk és vétünk. Igen, ezt produkáltuk most reggel. De kaptunk egy olyat is például D-kartárstól, hogy borongós, morgós, szeles, jó reggelt, kartársak. Uh-huh. A tegnapiakhoz képest jóval erősebb forgalmi viszonyok között lehet közlekedni Gödről Pestre. Minden szakaszon 28 perc a menetidő zuglóba jelenleg. Igen, az eddig beküldött adatok alapján tényleg egy kicsit erősebbnek tűnik ez a menetidő. Kicsit vacogós és szeles, de jó reggelt mindenkinek, írja nekünk Boglárka a Facebook oldalunkon, ahol megkérdeztük a napfelkeltés fotó alatt, hogy morgós vagy nem morgós ez a mai szerda. A szelet mondják többen is, hogy morgós lesz. A szél? Uh-huh. Aha, érdekes, azt nem tapasztaltam, a hűvöset azt igen, először tavasz óta talán föl kellett. Hát igen, most volt egy ilyen mélypont, egy ilyen lokális mélypont, 11-12 fok éjszaka, és állítólag innen felmelegszik az idő, legalábbis ezt mutatják a rövidtávú előrejelzések, hétvégére megint 27-28 fok lesz, sőt szeptemberre egészen 30 fok fölötti kánikulákat is ígérnek, tehát egy ilyen jó indián nyár ígérkezik. Nézegettem, képzeld el, nem csak a hazai radarképet, amit olyan sokszor korábban, hanem van több ilyen európai komoly, ahonnan ugye nyilván a többi meteorológiai szolgálat is és tájékozódik, és tök jól lehet látni, hogy eléri nem sokára Spanyolországot egy ilyen komolyabb meleg, ami azt jelenti, hogy 35 fok fölötti hőmérséklet, és annak így
ide ér a széle. A széle megsuhint, megsuhint és ezért minket, lehet és ezért lesz körülni. Ez az időjárás, aminek én egyébként, megmondom őszintén, örülök. Én is ezt szeretem, mert szép is, jó is, jót tesz a közérzetnek, és ha minden igaz, ahogy nézem most az előrejelzéseket, tényleg hétvégére esik a mostani csúcs is. Hát a jövő heti 12-e az nekem túl távoli azokban az előrejelzésekben, nem igen, hiszek, igen. Hogy ott még sok minden történhet. De egyelőre úgy néz ki, hogy jó, haladunk egy jó hétvége felé. Na, de viszont ez még csak a hét közepe. Igen. Ábrándozzunk, kérem, tessünk neki a munkának. De már most a péntekről ábrándozunk. Abszolút. Hát Rebekákat üdvözlünk innen a stúdióból. Nagyon boldog névnapot minden kedves a Rebekának. Vannak még névnaposok, például a Töhötömök, vagy Tettyén, ugye más módon. Aztán a Kalliszták is ünnepelnek, meg az Apolinárok is, bár ők valószínűleg elég kevesen vannak, de a Rebekák viszont biztos, hogy többen, úgyhogy őket üdvözöljük. Nem merem megkérdezni, mert gyanítom, nem Ukrin Benedek egyik kiváló slágere, a Rebeka lesz az első. Eszembe jutott, de először is az, hogy héber eredetű női névről van szó, bizonytalan jelentésű, és a legvalószínűbb értelmezése szerint üsző, de más megfejtések szerint jól táplált, illetve megigéző, illetve boszorkány. Hát most Rebekák, válasszatok, szerintem a boszorkány még ezek közül a legjobb. Igen, talán. De az, hogy és neved jelentése jól táplált. Az úgy elég erős, úgyhogy maradjunk a boszorkánynál. Igen. Azt szerintem jó. Na. Közben megtaláltam a refrént, ennyi, Rebeka, meg ne tudja a nagymama, könnyelműsége miatt leszel mama. Na, látod? Na, azért egy darabot. Az igéző. Igen. Na, szóval köszöntjük őket még egyszer nagy szeretettel. Fellépett a Szigeten egyébként egyszer. Igen. Én elmentem a koncertjére, és utána napokig nem tudtam magamhoz térni. Rehabilitálódnom kellett, de semmi nem segített. Igen. Na, nézzünk egy-két eseményt. Időszámításunk 31-ben az akciumi csata Octavianus döntő győzelmet arat a Marcus Antonius és Kleopatra elleni tengeri ütközetben. El tudom képzelni, amikor a szerkesztő úr ezt beillesztette otthon ilyen kis műanyag katonákkal, igen. Le is játszotta. Le is játszotta, sőt, jelenete. Az egyik kedvence az Antonius és Kleopatra című örökbesű. A játék után nyilván leült és megnézte mindig, ezt a mozit. 1686-ban ezen a napon, szeptember 2-án szabadult fel Buda, 145 évnyi török uralom alól, ezt is ünnepelhetjük. Azt mondja, hogy 334, hát igen, az még nem kerek, de holnap, vagy jövőre egy 335-öt már talán lehet annak mondani. 1843 kiadják a The Economist angol nyelvű heti hírmagazin első számát. Milyen jó húzza, mert hogy még mindig bizony nyomják és olvasható onlineban is magazint. Úgyhogy ennek is már jó 171 néhány éve. 1945-ben pedig a Japán Birodalom delegációja a Missouri csatahajó fedélzetén aláírja a feltétel nélküli kapitulációról szóló jegyzéket, ezzel formálisan véget ér a második világháború. Nagyjából ezek az események, amelyekre emlékezhetünk a mai napon. És na hát nézzük a születésnapokat. Hát rendkívül sok érdekes születésnaposunk van többek között. 1914-ben született Homoki Nagy István, Kossuth Díjas magyar filmrendező, természetfilmes. Hát szerintem mindenki ismer legalább egy-két főbb filmes munkát. A nagyon nagy kedvenceink voltak egyébként, ugye hát nyilván a Gyöngyvirágtól Lompulásig talán a legismertebb, de a Cimborák a Nádi szélben, az első rész, ugye aztán volt a Hegyen völgyön, a Cimborák Hegyen völgyön, mind a kettő zseniális, de amik talán kevésbé ismertek, a Plutó és Puk, a Bajkeverők, vagy a Helycsóka, egyszerűen zseniális sztorikat tudott vászonra vinni, úgyhogy Homoki Nagy Istvánra emlékezzünk. 1914-ben született ezen a napon. Ki még? 1936-ban Andrew Grove, vagy Grove András az Intel társalapítója. Azért gondoltam ide emelni, mert bármilyen furcsa, de tényleg pont a napokban lapozgattam vele. Megvan nekem a Csúcs teljesítményű vezetés című könyve. Ugye az Intelnek volt a hát gyakorlatilag társalapítója, nagyon sokáig vezérigazgatója. Igen. Gyakorlatilag szerintem minden nagyzolás nélkül el lehet mondani, hogy ő tette az Intelt azzá, ami
és ilyen menedzsment és vezetési tapasztalatokat meg éceszeket oszt meg a könyvében. Tök jó egyébként, a mai napig teljesen jól használható dolgokat lehet belőle kiolvasgatni. 1946 Billy Preston amerikai énekes zongorista, a Beatles 5. tagjának szokták mondani, is ezen a napon született, mint ahogy Oszter Sándor Kossuth. Azért érdekes lenne Billy Preston amerikai zenész, virtuóz billentyűs, ugye Hammond orgonán játszott sokat, hogyha ott lenne a fotókon, és lehet, hogy a jelenlegi társadalmi és politikai folyamatok abba az irányba mutatnak, hogy egyszer őt is oda rakják arra a képre, amikor mennek át az úton. Mert Billy Preston afroamerikai volt, és egy baromi nagy mikrofon frizurával rendelkezett, úgyhogy a képek most aktuális. A levétele az meg szintén aktuális manapság, ugye? De hát egyébként a Beatles mellett óriási, tehát a Claptonnak, a Joe Cockernek, a Rolling Stonesnak a lemezein rendkívül sokat szerepelt, úgyhogy... Na, elharaptam, nem akartam, hogy elsikadjon. Oszter Sándor Kossuth és Jászai Mária Díjas magyar színész is születésnaposunk ma, mint ahogy Keanu Reeves angol-kanadai színész és Salma Hayek mexikói születési amerikai színművész is ünnepelhet a mai napon, szeptember 2-án. 1966-os a Salma Hayek. Igen. Ugye? Azért ez így... Igen, igen. Jiménez volt neki még az eredeti neve, de hát ezt... Salma Hayek Jiménez, igen. Uh-huh. Hát igen, ő is öregszik, mi nem. Na, akkor lehet, hogy most ráfordulhatunk az első zenéjünk egyet. Zenére, igen. De jó lett volna, a Get Back-et kellett volna választani, csak most nincs bent itt a... Na, majd megkeresem a Billy Prestonnak, és akkor, mert ugye a Get Back volt azt hiszem talán az egyik nagy felvétel, amin ő vendégzenészként részt vett, de fel is vetették egyébként, a Lennon felvetette neki, hogy csatlakozzon. Tehát ez olyan szinten felmerült, hogy csatlakozzon a Beatleshöz, de aztán ugye az volt a probléma, hogy elég sok, hát hogy is mondjam, ellentmondás meg viszály volt az eredeti tagok között is akkor, meg vita, tehát azt is összhangba hozni, azt a négy különböző típusú embert nehéz volt, akkor még egy ötödiket bevenni, az úgy nem lett volna akkor jó, úgyhogy, mert ez Paul McCartney fúrta meg ezt a részt. Egyébként, aki egy nagyon klassz menedzser volt, és ő látta azt, hogy ez előbb-utóbb szét fog esni, úgy, ahogy van. Hát szét is esett, de nem a Billy Preston miatt. Na mindegy, most nem neki zenélünk, de majd keresünk neki egy felvételt. Get your bets down, ladies and gentlemen. Következzen egy zene a Millás reggeli saját válogatásából. Mert ebben is spekulálunk.